a Magyar Állam híradó 1849-ből. Mai adásunkban részletesen beszámolunk a szabadságharc legfontosabb eseményéről. 1849 elején a magyar honvédsereg tovább folytatta a harcot az osztrák császári haderő ellen. Cél az 1848-as áprilisi törvények megvédése és az ország függetlenségének biztosítása volt. A honvédsereg egyre szervezettebbé vált, és a katonai vezetők, mint Görgei Artúr és Damjanich János kulcs szerepet játszottak a hadműveletekben. 1849 tavaszán a honvédsereg sorozatos győzelmeket aratott az osztrák császári csapatokkal szemben. A tavaszi hadjárat során több fontos várost visszafoglaltak, köztük Budát, ezzel erősítve a magyar függetlenség esélyét. 1849. április 14-én Debrecenben az országgyűlés kimondta Magyarország függetlenségét, ezzel megfosztva a trónjától a Habsburg-házat. Kossuth Lajost kormányzó elnökké választották, aki a szabadságharc politikai vezetője lett. A magyar sikerek ellenére a helyzet fokozatosan romlott. Ferenc József császár segítséget kért Oroszországtól, és a cári sereg beavatkozott. Orosz túlerő alapjaiban változtatta meg a háború menetét, és a magyar csapatok helyzete egyre kilátástalanabb lett. 1849. augusztusában Görgei Artúr világosná tette rá a fegyvert. Ezzel a magyar szabadságharc katonailag véget ért. 1849. október 6-án Aradon kivégezték a 13 honvédtisztet, köztük a legismertebbeket, mint Vécsey és Damjanich. Ugyanezen a napon Pesten kivégezték Batthyány Lajost, Magyarország első felelős miniszterelnökét.